első egy ilyen sárga szett lesz. Ha jól tudom, SS-et rendeltem. Most nagyon tudatos ez a pasztelsárga, meg alapból minden sárga így a nyarat tekintve. Ilyen len hatású. Mutatom. Ő lenne az ingecske. Elsőre nagyon jó a tapintása. Amúgy. Nézzük meg. Azt hittem, hogy ez egy szett, de egy oversize ing. Amúgy ez a ruhámhoz nem is rossz. Mindjárt kigombolom. És felpróbáljuk, amúgy ez fürdőruha fölé gondoltam, vagy ilyen fehér kis vékony trikó, vagy egy farmer short. Ő lenne. No, ilyen kis egyszerű, de szerintem nagyszerű. Meg én nagyon szeretem felvenni úgy is, hogy farmer, egy trikó, és akkor felkapom valamire, vagy így itthon is, hogyha elfutok boltba, vagy nem akarom, hogy esetleg kint legyen így mindenem, akkor egy ilyennel fel tudom dobni. Jöhet a következő. Ó, gyerni. Jó, a következő. Sárga vonalom. Mutatom. Na, ez az a szett, amire gondoltam. Egy naci. Ebből MS-et rendeltem a mellem miatt. Az SS általában kicsi. Egy ilyen gumis derekó. Egy, hát sokat nem takaró felső, de nézzük meg felvéve. Nagyon tetszik felvéve amúgy, viszont abszolút nem gyerekbarát. Tehát, hogy ezt vagy olyan eseményre veszem fel, ahova nem jön a kislányom, mert ez a felső egyből leugrana a cickóról. Amúgy nem átlátszó. Az MS-et rendeltem, de még így is lehetne nagyobb a merrésze. A gatya amúgy, hogy MS, abszolút nincs vele bajom, mert tök laza. Van benne egy ilyen zseb, plusz azért elég magas vagyok, és az SS-ek általában rövidek, a bokám kiszokott lógni, vagy még annál is följebb, és elég bulután szokott nézni, viszont ennek a hossza amúgy tök jó. Hátul nagyon tetszik az, hogy csak egy kötő van, meg itt a fenti részen is. Meg vagyok amúgy elégedve vele, és egy ilyen nyári estére a csajokkal elmenni, vagy randizni amúgy tök jó. Illetve úgy lehet kombinálni, hogy a naci, valami fehér trikó, és akkor másabb az összhatás, de a felső azért tényleg elég merész. Én nem vagyok annyira bevállalós, hogy ezt így felvegyem csak egy délelőtt szimplán, viszont tényleg egy ilyen nyaralós, randizós ruhának nagyon jó. Megkötős jellegű, viszont alul nem az van, hogy így szétnyílik, mint ez, a sárga. Itt is a mellrész amúgy nagyobbnak ítélem, mint a sárgát, úgyhogy ezt mindjárt fel is próbálom. Nos, tekintsünk el attól, hogy sárga rózsaszín csikos ruhában állok itt előttetek. Van itt az elején egy ilyen kötőke, 2, amivel aki merészet kinyitja, vagy lehet szűkebbre is húzni. Én most egy ilyen kis masnit csinálok itt. Jó menetbe elférnek a mellek. Kicsit ilyen szélesedős, itt lenn, meg itt lehetne szűkebb. Hátul mutatom, egy sima kis pántocska van, ami állítható, nekem egy kicsit lejjebb kell majd állítani. Amúgy tetszik. Nem a kedvenc felsőm, de így szaladgálni egy farmerhoz tök jó. Ellenben kicsit pizsamás hatása van, főleg így a 2 együtt. Amúgy ez a kicsit, úgy gondolom, hogy ez a zacskósabb anyag. Nem tudom, mennyire adja vissza. Nem rossz, tényleg. Nem biztos, hogy ezt még egyszer választanám. When marimba rhythm start to play, dance with me. Forrás naci. Barnát választottam, sötét barnát. Elég gyűrötten érkezett. SS-et választottam, ez is egy ilyen hosszabb fazonú. Nem rossz, így anyagra megmutatom. Sötét barna tényleg. Ez a formális hatás, amúgy ez a puhább, nem az a merevebb.
de el tudom képzelni, hogy ez kinyúlik a viselés hatására. Hát ilyen lenne felvéve. Nem rossz amúgy, az SS bőven elég. Kicsit másabb fazonra gondoltam, valahogy ilyen lazábra. Most egy kicsit olyan öreganyám nadrágja körülbelül, amit levágtak. Azt hittem, hogy egy ilyen hosszabb, rövid naci, de valahogy így jobban kell emelni az alakot. Nem annyira ezt érzem, lehet, hogy egy kicsit fel kéne hajtani, vagy nem is tudom, mit lehetne csinálni. Mindenképp ezt rövid toppal venném fel, tehát hogy valami ilyesmivel, ami legalább a hasam látszódjon, mert és ha még ezt is ráengedem, hát ez így nagyon fura, hogy elnézegetem a tükörbe, tehát mindenképp rövidebbel venném fel. Hát, ja, nem életem farmer sortja, de tényleg azt mondom, hogy egynek nem rossz, meg fel lehet dobni kiegészítőkkel, vagy felsővel, meg esetleg valami jó kis pacskárral, vagy szandival. Hát meglátjuk, hogy fogom hordani, de igen. Akkor úgy érzem, eljött az idő, hogy lecseréljük a felsőmet, és a barnához valami másikat próbáljunk, mint ezt a rózsaszínt. Egy csikos felsőt választottam. Ilyen galléros, nagyon puha anyaga van. Tetszenek ezek az újatlan felsők. Ilyen lenne. Maga a felső ilyen krémszínű, és fekete csikózással van kialakítva, nem kék véletlenül sem. Nézzük meg felvéve is. Ő lenne a felső. Most meg kell néznem, hogy hányos méretet rendeltem, mert mondjuk ez a nem rossz ehhez a shorthoz se, de azért keresünk mindjárt valami másikat. Nem rossz amúgy, de itt egy kicsit eláll nekem ezen a részem. Mint látható, maga a gallér az helytálló, meg így a hossz is. Lehetne egy kicsit szűkebb, mert eláll ezen a részen is. És itt, mint látható, eláll, meg így is, tehát egy mérettel kisebb is lehetett volna. De mindenképp olyan nadrággal vagy szoknyával venném fel, amiben be tudom tűrni, hogy ez a nagy rész eltűnjön. Viszont színekben tetszik, meg ez a újatlan, galléros felső stílus most nagyon bejön így nyáron. A felsőknél egy spagetti pántos fehér toppot választottam. Szeretem ezt az anyagot, az Zarának van hasonló. MS-et rendeltem biztos a cickói miatt, mindjárt megnézzük, milyen felvéve. Ez lenne a felső. Szeretem amúgy a spagetti pántos felsőket, meg azért is jó ez a felső, mert kicsit szélesen jön, és amit én nem szeretek, ez a hónaj zsír rész, vagy ez a hónaj terület, ez elfedi ezt a területet, úgyhogy tényleg azt mondom, hogy jó az anyaga is, viszont hát azért eléggé átlátszik, bár sokan így hordják. Én lehet ilyen melbimó tapaszt alávennék, viszont a sorttal most nem rossz, bombasztikus szettet lehet összerakni. Igen, kincsem. A sínholom utolsó darabja pedig egy rózsaszín ruha lesz. Ő lenne a ruha. Kicsit amúgy hálóinges hatása van, az anyaga olyan, ahogy megfogom. A mellrésze jó, meg bele is fér a cickó, MS-et rendeltem. Hátul nagyon tetszik, hogy mély kivágása van. Ez a rész szerintem nagyon szép tud lenni, főleg, hogyha így jól le vagy barnulva. A pántjai állíthatóak, szintén nekem ezt egy kicsit lejjebb kell állítani, viszont ami nekem fura, hogy se nem hosszú, se nem rövid. Tehát vagy azt szeretném, hogy lehet, hogy felvágatom itt az oldalánál mondjuk idáig, hogy az egyik láb az kilibbenjen, vagy nem tudom milyen opció lehet, viszont papuccsal tényleg ugyanúgy, és ékszerekkel
ez is más hatást tud nyújtani. De azt kell, hogy mondjam, hogy tetszik, főleg a színe, jó ez a babarózsaszínes színvilág. Figyeljétek a kódomat, ezzel tudtok rákeresni, és nézzétek meg a ruhákat, amiket választottam. Kérdésetek van esetleg, hogy melyik ruha tetszett, és a kódját keresitek, és nem találjátok, akkor írjátok meg kommentben, én pedig válaszolok rá. Sziasztok!